Sziasztok! Dóri vagyok, 27 éves és budapesti, és most nagyon örülök, hogy nincs itthon senki, mert nekem nagyon nehéz saját magamat hallgatni. Ez a harmadik, hogy felveszem ezt a videót. Elsőnek úgy próbáltam ki, hogy füles dugtam be, és közben zenét hallgattam, csak hogy ne kelljen hallani a saját hangomat, mert egyébként én nem vagyok egy szónok, sosem szerettem felelni. A vizsgáknál is mindig az írásbeliket preferáltam, mert egyszerűen nem azt, hogy nem bírtam hallgatni a saját hangom, de nem bírtam úgy megfogalmazni a dolgokat, mint írásban. Írásban sokkal összeszedettebb vagyok, ezért van az is, hogy most keresgélem, hogy mit írtam itt össze. Igazából miről akarok majd beszélni. Már egy ideje szerettem volna videókat csinálni, csak kérdés volt, hogy miről. Most akkor csináljak még egy feleslegeset az utazgatásokról, milyen kajahelyekről. Prágában éltem másfél évet, és április 1-én jöttem haza. Nem volt munkám azóta, most telt le az első hetem. Instagramom is, Facebook oldalam is van, és a futással foglalkoznak ezek, de hosszú távfutással. Hogy jutottam el idáig, az majd talán egy másik videónak a témája lesz. De most arra jutottam el arra a pontra, hét közepén, hogy úgy éreztem, hogy ezt már nem csinálhatom tovább magammal. Már tínédzser korom óta folyamatosan korlátoztam magam. Véletlenül 4K-ba vettem föl azokat a videókat, amik például a Prágában csináltam, ezeket meg valahogy megoldom, hogy azért ezek is felkerüljenek. Most sokaltam be tulajdonképpen, mert Prágában könnyű volt, ott volt munkám, és utána hazajöttem, és valami mást akartam, nem multit, nem ügyfélszolgálatot, nem ezt a 9-5-ig munkát, irodai munkát. De most mégis egy olyanban vagyok, de mikor hazajöttem, nem volt semmi dolgom, és egyre nehezebb volt kontrollálnom saját magamat. Én rengeteget sportolok, igazából futok, meg bicikliztem, futottam. Főleg futottam Prágában, mert ott nem volt kint a biciklim. Ez kezdett átesni a ló túloldalára. Nem csak azért, mert voltak, akik inspiráltak arra, hogy minél többet fussak, és rájöttem, hogy tudok is kurva sokat futni, hanem azért is, mert így többet ehettem. Több kalóriát dolgozhattam le. Utána ugye megjutalmaztam magam, előtte meg jó, ezt megeszem, mert úgyis lefutom. Ez a korlátozás az egész életemet áthatotta, tehát a fő célom az, hogy megszabaduljak ettől a korlátozástól. Az időm, szerintem a 100%-ában, tehát még amikor nem is gondolok konkrétan a kajára, akkor is ott van valahol a kaja, illetve a mozgás van a fókuszban. Most megint megnézem, hogy mit írtam itt össze. Folyamatosan küzdök ugye saját magammal. Ilyen zsizsgés van bennem, hogy most akkor hány órakor fogok a héten edzeni, mennyi fér bele, ideges vagyok, hogyha nincs rá időm. Örültem is, hogy nem volt munkám, mert legalább még többet tudtam futni. A helyzet az, hogy a futás is kezdett így szenvedésre válni, már elkezdett fájni a vádlim. És folytattam a futást, tehát még többet, és ez valahogy mélyen éreztem, hogy nem normális, mármint ez így nem mehet tovább. Amikor elkezdtem enni, akkor meg mindent, tehát nem bírtam abba hagyni. És csak ettem, amikor már majdnem, hogy rosszul lettem. Különböző dolgokat próbáltam ki egész életemben. Mostanában főleg azt próbáltam meg, hogy amikor már tényleg nagyon rosszul voltam, annyit ettem, akkor, hogy elnyomjam, vagy így lezárjam, akkor ittam valami üdítőt, de főleg alkoholmentes sört. Mert az annyira olyan szintre puffasztott, annyira akkora lett a hasam, hogy már mozdulni se tudtam. Jó, akkor most már úgyse bírnék semmit se csinálni, akkor aludjunk, jön a holnap, és majd holnap megint futás, mozgás, evés. Ja. Nem szeretnék tovább így élni. Már nem tudok különbséget tenni, hogy mikor vagyok igazán éhes fizikailag. Ortorexiám van, és itt a mozgás, ami hangsúlyos, a túlmozgás. Onnó sok ilyen mindenféle rexiám volt, amikor fizikai éhséget éreztem, akkor volt, hogy elnyomtam és nem ettem, amikor meg már telezabáltam magam, és még éreztem, hogy még ennék, akkor is elnyomtam, de ez nagy szenvedéssel jár, tehát ez nem tudsz ott lenni sehol se 100%-osan, mert ez jár a fejedben. Tehát ez az, amitől én besokaltam. És remélem, hogy nem én vagyok az egyetlen. Úgy gondolom, hogy a magyar csatornák kevésbé szólnak a mögöttes gondolatokról, inkább arra, hogy mondjuk így étkez, vagy úgy étkez, vegán, vegetáriánus, paleo, nem is akarom kipróbálni már. Voltak ismerőseim, akik az egyikből a másikba estek, és néztem, hogy ezt most miért csinálják, és nem sikerül nekik semmi, és nekem se sikerült, mert nekem se sikerült egy olyan fenntartható életmódot
kialakítani, amit az egész életemben csinálni akarok, mert az egész életem egy szenvedés, egy egész életem egy korlátozás, egy küzdés. Elég problémások ezek a dolgok. Büntetés és jutalmazás körforgása. Most vasárnap van, most szerdán kezdtem el egy olyan terápiát, akkor eszem, amikor akarok, annyit, amennyit szeretnék, amit már telinek érzem magam, és semmi korlátozás, semmi bűntudat, nem érdekel, hogy mit eszem, olyan dolgokat is eszem, amiket eddig nem akartam, sosem, és ezt fogom dokumentálni. Vannak dolgok, amiket magunknak se vallunk be. Én azt, hogy így étkeztem Prágában, azt kb. Most vallottam be a barátaimnak, meg amúgy az embereknek. Nagyon jól titkoltam. De nem vagyok se dietetikus, se szakértő, se edző, se semmi. Lingvisztikát végeztem, és még most sem tudom, hogy mit akarok. Tehát ez a baj, hogy egyszerűen ez a kaja, meg a mozgás, az átvett minden kontrollt. El akartam menni táplálkozási tanácsadó tanfolyamra, de ez szerintem még rosszabbat tett volna. Futóedző is akarnék lenni, de szerintem az sem tenne jó, tehát így az extrémitások, és ezt akarom így megszüntetni. Tehát arról szól, hogy ahogy mondtam, annyit eszek akkor, amikor akarok, akkor edzek, amikor csak azt érzem, hogy azért megyek el edzeni, mert szeretem csinálni. Annak nincs értelme, hogy már csoszogok, szenvedek, már az arcom egy merő rothadás, és már nem bírom, és már csak azt várom, hogy mikor lesz vége, és utána persze, jaj, de jó, hogy megcsináltam, meg tudtam csinálni, ti is meg tudjátok csinálni, de közben meg ez nem. Nekem fontos volt mindig a sport, a futás az pár éve jött csak. Arról szeretnék majd beszélni a videókban, amiket én élek át, én tapasztalok, nem okoskodni szeretnék, nem tanítani semmit, ezek nem tudományos megfigyelések, hanem személyes tapasztalatok, mindenkinek más, ugye, ami működik. Régen másban hittem, régen abban hittem, hogy még több kontroll kell az életembe, kontrollálnom kell saját magamat, mert nem vagyok elég jó, nem elég jól csinálom, nem igaz, hogy nem bírom megállni, hogy ne egyem meg azt vagy azt, és most meg már úgy érzem, hogy el kell mindent engedni, mindent, mert ez így nem működik. Úgymond normális szeretnék lenni, aki nem érzi magát attól szarul, mert egyszer eszik a McDonald'sban, aki úgy érzem, hogy át kell élnem ezeket a úgymond szenvedéseket, hogy majd látom, hogy meghízok ahhoz, hogy utána fejlődni tudjak, és el tudjam ezt az egészet engedni, mert most komolyan ezzel akarom leélni az életemet. Minden mindennel összefügg egyébként, úgyhogy ha ismétlődések lesznek a videókban, akkor az ezért van, illetve én úgy vagyok vele, hogy amúgy is a tanulásban is minél többet ismétlek dolgokat, annál jobban megjegyzem, tehát annál jobban tudatosítom ezeket a dolgokat. Na, még mit írtam? Jó. Az a jó, hogy utólag is megszerkeszthetem ezeket a videókat, van, hogy össze-vissza beszélek. Na szóval a futással szeretnék majd foglalkozni, illetve a YouTube videók hatása, illetve az Instagram hatása az életemre. Arról is szeretnénk majd beszélni, hogy miért, hogy hogyan élem meg a túlevést, hogy hogyan befolyásolja a környezeted, az, hogy eszel, az emberek. A fő célom az, hogy megtaláljam, hogy én igazából mivel is akarok foglalkozni. Az utóbbi jó pár hónapban inkább elmentem futni, mint hogy más csináljak. Én nem tudok ott lenni sehol se. Arra gondolok, hogy most még egyek egy édességet, vagy ne egyek, vagy mit fogok holnap enni, hogyha ma ennyit ettem. Tehát ez számomra már fenntarthatatlan. És hát így elsőre körülbelül ennyit szerettem volna mondani. Meglátjuk, hogy mit hozok ki belőle. És köszi, hogyha nézitek a csatornát, és remélem megtalálom a saját hangomat, mert egyelőre nagyon fura ennyit beszélni. Úgyhogy egyébként felvettem egy csomó ilyen videót, még az elején vagyok, úgyhogy ez még a kezdeti lelkesedés, de erről is fogok majd beszélni. Sziasztok!